Már is folytatjuk, kedves nézőink. Szanyi Tibort köszöntöm, az Igen Szolidaritás Magyarországért Mozgalom miniszterelnök jelöltjét. Jó reggelt! Jó reggelt kívánok! Sok minden eszembe volt, de végül egy kérdés az, ami mindent vitt. Az interneten megtalálható, az ember keresgél, egy réges-régi kampányesemény felvétele, ahol azt mondta, 13. kerületben Horn Gyula, egyedül vagyunk, Tibor. De? Ez egy klasszikussá vált mondat, ez teljesen bevonult. Mit mondanám a Horn Gyula, ha látna ezt a kavalkádot? Legyen szó ellenzéki összefogásról, bármiről. Mit mondaná? Bocsánat, azt a részt, amit nagyon mondana, azt ki fogjuk fütyülni. Gondolom? Jól gondolom? Nem kell semmit kifütyülni, hál' Istennek. Az én megérzésem vagy véleményem szerint Horn Gyula most azt mondaná, hogy hát most aztán nagyon-nagyon egyedül vagyunk, Tibor. Ugyanis az a 2006-os esemény, az egyébként az akkori kampányzáró rendezvényen volt. Engem is nagyon-nagyon meglepett ez a mondata, főleg ami utána jött, azt mondja, hogy hát kivel fogunk össze? A Jobbikkal? És hát lám, lett a Horn Gyula egykori pártjából egy olyan párt, amelyik ezt megtette. Én nem. Cserébe viszont kétségtelen, hogy ezzel legalábbis aritmetikai értelemben tovább szűkült az a bázis, ahol én politizálok. Bár a fene tudja, mert másik ágon meg tud nőni, mert azért 2006-ban, noha tényleg ezt mondta Horn Gyula, hogy egyedül vagyunk, akkor azért úgy tűnt, hogy szövetségesként működik az SZDSZ, bár ők ezt sose gondolták így, ők mindig koalíciós partnernek tekintették magukat. És jó lehet, az Igen Szolidaritás Magyarországért mozgalomnak szövetségesen nincs, a politikája azért a Horn Gyulai úton megy, cserébe viszont át kell egy kicsit rendezni az életet, hiszen nagyon sokan az egykori, vagy a Horn Gyula értelemben vett szocialista pártból azóta átigazoltak valahova máshova. Ez több hely is lehet, nagyon sokan elmentek sajnos a Fideszbe. Nagyon sokan elmentek a Jobbikba. Igen. Igen. Tehát én rengeteg olyan emberrel beszélek, akik mondják, hogy hát ők még annak idején Horn Gyulára szavaztak, de így, meg úgy, meg amúgy most már a Fideszre, Jobbikra, stb. Na most ezeket az embereket szeretnénk fölkutatni, megszólítani őket, hogy újra van baloldali párt, újra van a szociális válság leküzdésére hivatott erő. Ezek vagyunk mi. Én nagyon bízom benne, hogy nem csak ezek, hiszen az élet azóta nagyon sokat ment előre, meg hát sokan távoztak is az élők sorából. Viszont jöttek újak, akiknek azért a baloldaliság úgyis, mint értékrend, ez fontos dolog. Ennél fogva mi végtelenül bízunk abban, hogy ha nehezen is, de mind a 106 körzetben fogunk tudni jelöltet állítani, és el tudjuk érni azt a bizonyos bűvös 5%-ot, ami az országgyűlési küszöb. Hát egyedül, igen, ahogy Horn Gyula mondta. Engem az nagyon foglalkoztat, hogy ezt a kérdést, hogy akkor kivel lehet összefogni, fogjunk össze a Jobbikkal, kérdezte Horn Gyula akkor, hogy mi változott meg? Megváltozott-e a Jobbik? Nekem erről van, és hosszasan tudnám sorolni, hogy mi az én véleményem. A lényeg az, hogy én a magyar, magukat demokratikusnak nevező politikai pártokat tartom felelősnek azért, ami a Jobbikkal történt. Mert a Jobbikkal már mindenki ilyen-olyan szinten összefogott. Ahelyett, hogy pont fordítva történt volna. Önnek végtelenül igaza van az én véleményem szerint is. Tehát a Jobbik az tulajdonképpen egy fura teszhalott állapotába került valamikor 18 környékén, és ebből az állapotból dobtak neki mentőövet ezek az úgynevezett demokratikus pártok. Cserébe a Jobbik tett egy olyan fogadalmat, hogy ő néppártosodik, ami nem tudom mit jelent, ugye a néppárt fogalmilag azért az, hogy nem rétegpárt, hanem úgymond kvázi mindennel foglalkozik, ám de cserébe jobboldali.
Hát ehhez képest azért szépen ugranak elő náci karrendítésről szóló fényképek. Igen, hát erre szoktak azt mondani, hogyha a piros lámpás házban nem megy a bót, akkor nem biztos, hogy a bútorokat kell lecserélni. Nehéz ez a történet, mert én azt értem, hogy a Jobbiknak a hivatalos politikája az... középebbre mutató. Igen. Cserébe viszont én azért hiányolom, hogy nem határolódtak el a múltjuknak számos tézisétől. Például a Jobbik nagyon sokáig hirdette, hogy kell a halálbüntetés. Én nem tudok arról, hogy ők nyilatkozták volna, hogy fölülbírálták ezt a nézetüket. És még folytathatnánk az összes... Világos. Egy kis pártról beszélünk az ISZOM esetében. Mit tud tenni az ISZOM, hogy tényleg gyökeresen megváltozzon mondjuk a jelenlegi politikai helyzet? Nézze, ez a jelenlegi politikai helyzet azért nem egy kristálytiszta állapot. Tekintetve arra, hogy tele van manipulációval. Ugye egyrészt azt hisszük, hogy Orbán Viktor lesz a Fidesznek a miniszterelnök jelöltje, nem kizárt, de az se, hogy nem. Tehát azért itt lesznek még csomó pontok előttünk. És lesznek meglepetések. Simán elő tudnak állítani meglepetéseket, mint ahogy most azt hiszük, hogy valaki a jelenleg versenyben lévő három jelölt közül lesz az úgynevezett nemzeti összefogás, amit egyébként a nemzeti összefogás, bármennyire is jól hangzik ez a szó, ez a Szálasinak volt a kormánya, a nemzeti összefogás kormánya. Tehát azért én úgy ezeket a történelmi felhangokat azért szeretem egy kicsit úgy átgondolni. Ezt valahogy általában az emberek egy elfelejtik, és azok a spin doktorok, akik ezt kitalálják, azokat én beiratnám a történelemórára újból. Tehát, hogy... Igen, és gyakorlatilag ugye most három esélyes van a történet. Igen. Amit már mindenki elmondott, ugye Dobrev Klára, aki hát azért bármennyire is rokonszenves, meg önálló, meg nem tudom, mindenek mondják, azért ott húzza egy elég nehéz múlt. Ott van Karácsony Gergely, aki szó szerint az erénytelenségből és az erőtlenségből mutatott egy fantasztikus példát, tehát egyszerűen nem tudja, hogy mit akar. Például az, hogy a kormányzás nagyon fontos ellenzéki vita területét érintve mondjuk ez az, hogy alkotmányozni hogy lehet, hogy nem lehet. Neki az az álláspontja, hogy megkérdez egy bizottságot. Na most tehát így én bárki tud kormányozni, szóval ez végképp dráma. És hát ott van a Kakukk Tojás, aki ugye a mostani hírek szerint Márki-Zay Péter, aki jön föl, mint a talajvíz, vagy így van, vagy nem. Minden esetre ő egy igazi nemzeti konzervatív figura. Magyarul, hogyha Márki-Zay lenne mondjuk például az ellenzéknek a vezére, akkor konkrétan egy házi meccs lenne, hát hiszen nemzeti konzervatív oldalon van Orbán Viktor, nemzeti konzervatív oldalon van Márki-Zay, és akkor most ezt mondjuk, vagy mondja bárki, ez a hogyan, baloldalnak, vagy micsoda. Plusz, és én ezt nagyon sajnálom, rajtunk kívül nincs érdemi szociális mondani valója sem a kormánypártnak, sem az ellenzéknek. Mindegyik belekap, mindegyik mond erről is valamicskét, de hát teljesen más képe van tulajdonképpen az összpolitikájuknak. Mi vagyunk az egyetlen, aki egy szociális agendával megy előre, vagy jön előre, reméljük. Ez nem csak a minimálbér, nem csak a nyugdíj, nem csak a családi politikának a drasztikus emelése, hanem például olyan feszítő gondoknak a megoldása, ami mondjuk a lakásválság, a lakásügyi helyzet, ami újólag hogyan ránk ég, generációk problémája az egész történet, és gyakorlatilag ez ügyben olyan nagyon nincs mondás egyik oldalon sem, most értem a lakástámogatást meg innen, érint 10 000 embert most, ez már akit egyáltalán. Tehát én azt gondolom, hogy a mi programunk egy koherens valami, Kádár János tervnek hívjuk egyébként, ugye az imént mondtam, hogy Horngyulai úton megyünk,
De ez a Kádár János terv, ez nem azt jelenti, hogy mi most, mit tudom én, a kádári időszaknak bármelyik epizódját akarnánk visszahozni, az útlevél nélküliséget, vagy úgyhogy már ne, szó nincsen. Kádár János idején volt egyetlen olyan korszak a magyar történelemben, ami szociálisan masszív felemelkedést jelentett az embereknek. És mi ezt jelképezzük ezzel a dologgal, a modernkor szocializmusáról beszélünk. Tehát a világtörténelem is nagyon sokat változott azóta. Cserébe viszont mi azt mondjuk, hogy egy nemzet sikeressége azon múlik, hogy hogy élnek az emberek. Jó. Utolsó kérdés. Aláírásgyűjtés zajlik még? Hogyan állnak? Hát az aláírásgyűjtést azt de facto, tehát aktív értelemben befejeztük, természetesen a honlapunkon továbbra is hozzá lehet írni. Gyakorlatilag bő 300 000 aláírást gyűjtöttünk. Én értem, hogy ez nem feltétlenül azt jelenti, hogy a mi pártunkat támogatják ilyen sokan, több mint 300 000-en, de azt igen, hogy több mint 300 000-en nagyon figyelnek oda arra, amit mondunk. Hiszemben, igen. És én remélem azt, hogy ők is és mások is azért jövő tavaszra megértik, hogy sem az, amit a kormánypárt művel, sem, hát ez már elég elfáradt dolog, sem pedig az, amit az úgynevezett hivatásos ellenzéke mond, az nem út Magyarország számára. Szociális felemelkedés nélkül nincs magyar jövő, nekem ez meggyőződésem. Hivatásos ellenzék, ez jó volt, ezt köszönöm szépen, ezt megjegyeztem. Hát pénzt kapnak ért, hogy ellenzék legyen. Oké, világos, jó. Köszönöm, hogy itt volt, és folytatjuk, mert kíváncsi vagyok, hogy miként alakulnak az iszom dolgai. Köszönöm szépen. Én köszönöm nagyon.